Csűrökbe már gyerekkoromban beleszerettem, amikor csűrökbe mászkáltam, játszottunk gyerekkoromban csűrökbe, nagyszüleimnek a telkén. Amikor a városba költöztünk, akkor a szüleim mondták, hogy még kisebb voltam, talán 4 évesen költöztünk Csíkszeredába, tömbházba, akkor nagyon el voltam keseredve, hogy nincs csűr a tömbház mellett, úgyhogy nagyon hiányoltam, és mondtam, hogy építsünk egy csűrt ide a tömbház mellé. Nehogy ilyen régre nyúlik vissza. Később a falufelmérések kapcsán csűrbe szálltunk meg, amikor falvakat jártuk, és a népépítészetet kutattuk, fotóztuk, dokumentáltunk. Mikor vándоriskolás voltam, akkor a budapesti Axis építészirodában találkoztam ilyen amerikai csűrfelújításos kiadványokkal, ami nagyon megtetszettek. Később én is magamnak beszereztem 2 ilyen példányt. Tehát, hogy ezek a csűrök nagy tömegű épületek, ugye itt Székelyföldön, és mai napig meghatározzák a faluképet. Tehát amikor egy falura ránézek mondjuk egy domboldalról, akkor a zöme az épületeknek majdnem a fele még mindig ilyen nagy tömegű csűrépület, és ezek mivel nagyobbak is, mint a családi ház, ezért egyrészt a faluképet eléggé meghatározzák, így légi felvételből is, vagy messziről is, de az utcaképet is meghatározzák közelről is. Valamikor régen az istálló igazából külön épületben volt, a szénatárolás megint egy másik épületben volt, és igazából a csűrnek azt hívták, ahol a szénat tárolták, illetve csépelték a gabonát. Később, talán a 18.-19. században fedezték fel idézőjelben a székelyek azt, hogy ezt a 2 dolgot egy épületbe is meg lehet nagyon ötletesen oldani, és így bekerült egyetlen egy épületbe az állattartás és a takarmánytárolás. A legelterjedtebb típusú csűr, az például a 3 osztatú csűr, így nevezzük. Középen van a szekérbeálló vagy a csűrköze, ahol régebb a gabonát csépelték, és ettől jobbra vagy akár balra is található egy istálló, vagy csak az egyik oldalt van egy istálló rész, másik oldalon egy odor található, ami megint ilyen gabona, illetve szénatárolásra használatos tér, és fent, ahogy említettem, a felső térben szénat takarmányt tároltak. Tehát nagyjából ez volt így a funkciója régen. A hagyományos gazdálkodási életmód eltűnésével, lassú felhagyásával az életmód ugye átalakult falun is, egyre kevesebben gazdálkodnak, és ezért egyre több ilyen hagyományos gazdasági épület, csűr marad üresen. Mi egy pár építésszel arra gondoltunk, hogy jó lenne megmenteni ezeket a csűröket, ugyanis számunkra értéket képviselnek. Egyrészt faluképi szempontból meghatározóak, utcaképi szempontból meghatározóak, másrészt építészeti értéket képviselnek. Egy kiadványt is készítettünk a Csík Líder Egyesület jóvoltából, illetve a Pogányhavas kistérséggel együttműködve 2015-ben, amelyek a Csűrök újrahasznosítása című kiadvány, amelyeknek az a célja, hogy a figyelmet felhívjuk ezekre a csűrökre, a megmentéséért tegyünk egy lépést. Megcéloztuk a csűr tulajdonosokat, minél nagyobb példányszámba szétosztva ezeket az ingyenes kiadványokat, figyelemfelkeltő célból, hogy ráébredve, hogy milyen érték van nekik hátul az udvarukon, hát ha sikerül megmenteni egy párat ezekből, ötleteket adva újrahasznosításukra, megmentésükre, felújításokra, és ezt egy ilyen kiadványba foglaltuk össze ötleteinket, jó példákat bemutatva. Ez a csűr egy 3 osztatú hagyományos csűr volt, középen a csűrközével, vagy szekérbeállóval, bal oldalt egy odortérrel, jobb oldalt egy istállótérrel. Az istálló része téglából épült, vakolva volt, a többi része fából, boronafából. A falak és természetesen tetőszerkezet is fából épült. A tulajdonos szerette volna ezt a csűrt megmenteni, valamire újra hasznosítani, konkrét elképzelése is volt, hogy az egyik részét lakófunkcióként hasznosítaná újra, a másik részét pedig egy ilyen közösségi
multifunkcionális térként. A csűrnek a csűrköze és az odor része, ami egy nagy tér. Megtartottuk eredeti formájában, nem kellett ezt téliesíteni, ez csak nyáron használatos. Itt különböző kulturális rendezvényeket tart a tulajdonos, volt itt már kisebb koncert, zenei koncert, képzőművészeti kiállítás, kisebb ünnepek megtartására alkalmas ez a tér. Az istálló tere, ahol volt, és fölötte a csűrhíja. Ebből a részből egy téliesített lakás készült, a tulajdonos ezt most jelenleg vendégházként hasznosította. Lent található ebédlő konyha, fürdőszobával és egy szobával, fent 2 szoba és egy fürdőszoba. Szükséges volt a meglévő istállófalakat elbontsuk, egyrészt azért is, mert így olcsóbb volt a felújítás, ugyanis az alapok nem voltak elég megfelelőek, elég mélyek, és egy ilyen utólagos alálapozás nagyon költséges lett volna, ezért olcsó volt, hogy ki volt támaszva a csűrnek felső része, közben alóla kibontódott az istállónak a téglafalai, új alapra kerültek visszaépítve, illetve a hőszigetelési és statikai szempontból gyakorlatilag egy ház-a-házban elv módon készítettünk még egy belső falat, amely a felső födémet meg a manzárt súlyait leviszi az alapokba, és ez a hőszigetelést is kellőképpen nekünk megoldotta, ezért egy kellő vastagságú, úgymond dupla fallal épült újjá ez az istálló rész, úgyhogy gyakorlatilag a külső 25 cm vastagú téglafal az eredeti anyagból visszaépült, a belső téglafal meg tartja az új födémet, ami megint bontott anyagból készült, és a kellő belmagasságra került, egy picit magasabbra, mint eredetileg, és e fölé kerültek a mansardon a lakószobák, meg egy fürdőszoba.